Üdvözlök mindenkit ezen a délutánon. Az én nevem Szabó Róbert, az X-Trade Brokers piaci elemző, illetve oktatója vagyok. A mai nap témája a kereskedési stílusok. Elérkeztünk a tavaszi felkészítő második előadásához, de mielőtt belevágnánk, azt szeretném megkérdezni tőletek, hogy a kép, illetve a hang az rendben van-e? Lehet-e jól hallani a hangomat, illetve látni a képet? Várok egy picit a válaszokra, közben látom, hogy még érkeznek folyamatosan a hallgatók. Igen, kép, hang, oké. Ott is oké. Úgy látom, hogy minden rendben van, akkor bele is kezdhetünk. Tehát a mai délután a kereskedési stílusokról fogunk beszélni. Úgy gondolom, hogy miután megismerkedtünk a tőzsdével, ugye regisztráltunk egy gyakorlószámlát, elkezdtünk gyakorolni, megismerjük az alap dolgokat, amelyek szükségesek ahhoz, hogy sikeresek legyünk, illetve az alapokkal tisztában leszünk. Utána nem is azt mondom, hogy el kell döntenünk, mert ez magától jön, magától értetődő, hogy melyik stílus illik ránk, és ez egy nagyon-nagyon fontos aspektus a kereskedésünknek, illetve nagyon fontos pont a kereskedésünk időtávján, hogy hozzánk, illetve ránk melyik kereskedési stílus illik, hiszen minden ettől függ, ettől függ a pozíció nyitásom, ettől függ a pozíció zárásom, az időtartama, meghatározza nyilván a kereskedési stílust, hogy mekkora számlám van, stb. Látni fogjuk, hogy mennyi minden függ ettől, hogy milyen az én stílusom, melyik illik hozzám a legjobban. És nyilván minden kereskedési stílusnak megvan a maga kis szabályrendszere, amelyeket be kell tartanunk, illetve azt is láthatjuk majd, hogy lehet vegyíteni a különböző kereskedési stílusokat, egy-egy elemet át lehet ragadni, át lehet tenni a másik stílusba. Szóval rengeteg fajta van. Én ebből ma egy hetet fogok nektek bemutatni az elkövetkezendő szűk egy órában. Hogyha bármi kérdés adódna, akkor megszokotthoz hasonlóan nyugodtan használjátok a question boxot, meg fogunk állni. A menetrend pedig az lesz, hogy bemutatok egy kereskedési stílust, majd átnyargalunk a MetaTrader, és ott megnézzük, hogy milyen időtávokon lehet kereskedni, illetve esetleg lehet, hogy pozíciót is fogunk nyitni. Rá is pillantok gyorsan, hogy közben érkezett-e valami kérdés, mielőtt belekezdünk. Az előadást ugyanúgy rögzítem, tehát ugye akik itt vagytok, mind valós ügyfelei vagytok az XTB-nek, ezt vissza lehet nézni a későbbiekben. Úgy látom, hogy kérdés még nem érkezett, úgyhogy szerintem kezdjünk is bele akkor. Egy ilyen vicces mondással szeretném kezdeni, ezt minap találtam az interneten. Kíváncsi voltam, hogy milyen szakirodalom található a weboldalokon, különféle oktatási weboldalokon a kereskedési stílusokról, és ezt a mondást találtam az egyik weboldalon. Ha meg akarsz tudni valamit magadról, ráadásul kíméletlen őszinteséggel, akkor mondd a nejednek, hogy kövér. Azt fűzném ehhez, hogy bizony ilyen őszintességgel meg kell magunknak válaszolni azt, hogy tényleg mely kereskedési stílus illik ránk, és nem szabad ettől a kérdéstől elmenekülni, kíméletlenül le kell írnunk a hibáinkat, illetve az erényeinket, és ez alapján nyilván ki fog alakulni a ránk jellemző kereskedési stílus. Ismerd meg önmagad, ez a legfontosabb. Ugye szokták azt mondani, hogy a tőzsdei kereskedés 80%-a az igazából a pszichológiától függ, és a többi 20% az a technikai elemzés, illetve nyilván a fundamentális elemzések. Ez egyébként véleményem szerint is teljesen így működik. Tehát ismerjük meg önmagunkat, ismerjük meg, hogy mik a céljaim, egyáltalán miért vagyok én jelen a tőzsdén,
És ez egy nagyon-nagyon fontos kérdés, hiszen nem tudom, hogy mennyire ismeritek Birger könyveit. Az egyik könyvében szerepel az, hogy minden előadásán, minden szeminárium alkalmával fel szokta tenni azt a kérdést a hallgatóságnak, hogy mi a célom nekem azzal, hogy a tőzsdén vagyok. Nyilván a 90%-a azt fogja válaszolni, hogy azért, hogy én pénzt keressek, hogy gazdag legyek. A többi 10% teszi jól, aki nem ezt válaszolja. Az évek során én is egyébként most már lassan ebben a 10%-ba tartozom. Én is a legelején nyilván ezt válaszoltam, hogy azért, hogy pénzt keressek. De aki így jön a tőzsdére, hogy én pénzt akarok keresni, gazdag akarok lenni, az véleményem szerint nem lesz hosszú távon profitos, hiszen nincs olyan vezérelv, nincs olyan cél, ami előtte lebeg, nincs egy mélyebb gondolat, egy mélyebb cél, ami miatt minden nap beül a számítógéphez és elkezd trédelni. Itt azt értem ez alatt, hogy a pénz, ugye, amit keresünk, az csupán egy eszköz. Mindenki azért jár ugye a munkába, hogy pénzt keressen, ezért pénzt kap, viszont ez csupán egy eszköz. Ennél sokkal mélyebb cél kell, hogy vezéreljen minket, hiszen a pénz által leszünk nyilván boldogok, és a pénz által fogunk tudni megvalósítani olyan célokat, amelyekért mi itt vagyunk a tőzsdén. Mennyi időm van nekem arra, hogy kereskedjek? Ez is egy lényeges kérdés abban, hogy milyen az én kereskedési stílusom. Nyilván azért közületek sokan már ismertek jó néhányat. Ugye van a skalpolótól kezdve, ugye az 1-től 5 percig terjedő időlimiten belül nyitja, zárja a pozíciókat, de van, aki akár havi csárton kereskedik, ezt is majd meg fogjuk látni. Mekkora az én számlám, ettől is nagyban függ az, hogy milyen stílus illik, illetve milyen stílust követhetek a kereskedésem során, és újfent itt felsoroltam a pszichológiát, mint az előbb. Lényeges pontja ez is. A kereskedési stílusokat csoportosíthatjuk, méghozzá a nyerési arány, illetve a profit arány szerint, hiszen vannak olyan kereskedési stílusok, ahol magas a nyerési arány, illetve vannak olyanok, amelyeknek magas a profit aránya. És akkor, hogy ezt a kettőt megmagyarázzam, ugye ahol magas igazából logikusan végig lehet gondolni ezt, tehát ahol ugye magas a nyerési arány, ott általában a profit szint az kisebb, mint a stop loss szint. Például ez egyébként jellemző a scalp stratégiára is. Nyilván itt ugye kis profit céllal dolgozunk, és nagy stop loss-szal kereskedünk. Viszont ugye ahol nyerési arány az nagy, ott 10-ből olyan 8-9-10 pozíció az nyereséges tud lenni. És van a másik, ugye, ahol a profit aránya magas, ott viszont nyilván logikusan következik az, hogy alacsonyabb is a nyerési arány, és könnyen megeshet az, hogy a veszteséges pozíciók száma az több, mint a nyereséges pozíciók száma, viszont ugye mivel a profit szint az itt nagyobb, ezért mégis pluszos lehet a kereskedésünk. Egyébként erre a kereskedési stratégiára jellemző például a breakout stratégia, ahol ugye kis pozíciókat nyit alacsony stop loss szinttel, viszont ugye amikor egy breakoutot várunk, illetve arra kereskedünk, akkor azt várjuk, hogy egy hatalmas mozgás fogja kezdetét venni. Gondoljunk csak bele, nem tudom, hogy ki figyelte a dollár-japán yen jegyzés mozgását. Idén január környékén tört ki egy olyan háromszögből, ami már hetekig, hónapokig szűkült be abba a kis range-be. Ez olyan 99 és 100 dollár környékén történt, és amint kitört a háromszögből, el is realizott egyébként a 106-os szintekig. Ez más kérdés nyilván, hogy most megint 101 és 102 között kereskednek vele.
Jó, tehát általában egyébként itt gyakran kerül egyébként a stop loss szint egy 30-40 pip mínuszban is, tehát ahogy mondtunk, itt magasabb, tágabb stop loss szintekkel szoktak dolgozni, viszont ugye a kitörés az akár 400-500 pip, tehát ez inkább egy hosszú távú kereskedést szokott jelenteni. És akkor nyilván csoportosíthatjuk a stratégiát időtáv szerint is. Ugye vannak rövidtávú, középtávú, illetve hosszú távú kereskedési stratégiák. Vannak ugye előnyei, illetve hátrányai is mindegyiknek. Ugye a rövid távúnak az előnye az, hogy gyorsan realizáljuk a nyereségeket, vagy nyilván a veszteségeket is. Viszont a hátránya az, hogy ugye magas tőke vagy kockázati követelmények vannak jelen, hiszen tőkeáttétel az ugye itt általában szintén magas. Akkor ugye középtávúra az jellemző előnyként, hogy három közül, tehát a rövid táv, a középtáv és hosszú távú közül a legalacsonyabb tőke követelményekkel rendelkezik. Itt ugye a tőkeáttételre csak a profit növelése miatt van szükség. Viszont a középtávonál hátrányként mondhatjuk azt, hogy kevesebb a lehetőségünk, mivel az ügyletek, tehát a pozíciónyitások azok száma az jóval kevesebb, amiket megtalálunk, mint a másik kettő. És hát ugye vannak a hosszú távú pozíciónyitások, beszélhetünk akár egy több hónapos ügyletnyitásáról is. Egyébként ez a legmegbízhatóbb is egyben, hiszen az árak ugye az árfolyamú beárazódása az valamilyen szabályrendszer szerint történik, és hosszú távon nyilván minden esetben optimalizálódni szokott. És ugye ha hosszú távon kereskedünk, ugye a fundamentális tényezők itt nagyban játszanak, amelyek nyilván rövid távon, ugye ezt ti is ismeritek, gondolom, hogy rövid távon inkább a technikai elemzés az, ami hasznosítható, hosszú távon viszont a fundamentális elemzés. Sokszor szoktuk azt ugye mondani, hogy egy jegybanki céllal, egy jegybanki kommunikációval sose trédelj velük szemben, hiszen biztos vagyok benne, hogy te fogsz veszíteni. Például, ha kamatot emel egy jegybank, akkor nyilván nem biztos, hogy sortolni kell az adott devizát. A hátrányai, ugye, hát itt ugye magas tőke követelmények, magas tőkével kell rendelkezned, hiszen ugye hosszú távról beszélünk, lehetséges az is, hogy neked ki kell tudnod dőlni egy akár 100 vagy 200 pipes mínuszt is, amíg visszatér az árfolyam az optimális szintre, majd onnan tudunk tovább menni. És akkor nézzük is azt a, rosszul mondtam, nem 7, hanem 8 fő kereskedési stílust, ami véleményem szerint jelen van a piacokon. Nyilván ezen kívül még rengeteg kereskedési stílus létezik, mindenki kreál egy újat, és mindegyik teljesen más, hiszen mindenki más személyiség, az adott kereskedési stílust, azt a saját képünkre kell formálni. Lehet, hogy én is kalpoló vagyok, lehet, hogy te is kalpoló vagy, viszont a te skalp stratégiád biztos vagyok benne, hogy nem fog működni nálam, hiszen én ugyanazt a csártot nézzük, de én másképp gondolkodom, mint te. Ugye az első a skalpoló, ugye a rövid mozgások lekövetése. Itt ugye 1-től 5 perces időtávig szokták ezt használni. Van 3 dolog, ami nagyon-nagyon jellemző rá. Ugye magas tőkeáttétel az szükséges, annak érdekében, hogy a profitom az magas legyen, mivel csak pár másodperces vagy akár perces pozíciókról beszélünk. Szűk stop loss szinteket kell használnunk, viszont magas a stressz szint,
hiszen gondoljunk csak bele, aki scalpol, az akár naponta 40-50 trédet biztos vagyok benne. Nyilván ez is az időtől függ, de napi 40-50 trédet, aki foglalkozik a kereskedéssel, az biztos vagyok benne, hogy nyitni fog. És hát itt ugye 40-szer, 50-szer kell vállalni, illetve kezelni azt a kockázatot, amivel én pozícióba lépek. Kezdőknek ez nem nagyon ajánlott, viszont ezzel ellentétben sokan kezdetekkor mégis a skalpolást választják, hiszen még nem tudják kezelni pszichológiailag úgy a kockázatot, illetve úgy menedzselni ezt az egészet, hogy bocsánat, nem tudják megfelelően kezelni, és amikor azt látják, hogy mondjuk a profitos ügyletem elment akár egy 2-3 ezer forintig, pluszba egyből lezárja. Nyilván ez nem rossz dolog, viszont nyugodtan engedheti még, és így jön össze azt, hogy akár 40-50 trédet egy kezdő bőven el szokott engedni egy nap. Nagyon fontos a piacra, illetve a scalp stratégiára, hogy csak nagyon likvid piacokon tud ez működni, hiszen ha van mozgás, akkor tudunk trédelni. Tehát itt ez alatt ugye arra gondolhatunk, hogy a major devizákon érdemes kereskedni, illetve nyilván az árupiaci termékek közül ott az aranygrafikonja szokott elég likvid lenni, illetve hát nyilván az indexek is, a főbb indexek, DAX vagy egy S&P 500, az is elég likvid szokott lenni naponta. És nézzünk is át szerintem a grafikonra. Nézzük meg, hogy az 1, illetve az 5 perces kép az most mit mutat. Válasszuk ki az euró, dollárt, és próbáljunk akár egy pozíciót nyitni, illetve meghatározni az irányt. Én most le is törlöm megtisztítom a grafikonomat, hogy ne zavarjon be, elég pici a képernyő. És akkor ez most egy órás, de váltsunk egy perces. Azt láthatjuk, hogy mennyire hektikus, mekkora mozgás van. Az ilyen szignálok egyébként a scalp stratégiánál beszoktak válni, mint a mozgó átlagok, illetve különféle ellenállási szintek. Itt is láthatjuk, hogy egy dupla csúcs keletkezett, és aki ezt itt megnyitotta, rögtön egy 10-11 pontot tudott is trédelni. Ami rettentően fontos, és hogy ugye a broker cég kiválasztásánál itt a legfőbb szempont az, hogy a spreadek szintje szokott megjelenni, hiszen mivel ugye scalp stratégiáról beszélünk, látjuk, hogy hiába ez egy nagy mozgásnak tűnik, itt ez egy 11 pontos, 11,6 pontos mozgás, és ugye a spreadet azt nyitásnál és zárásnál is fizetnünk kell, tehát itt az elsődleges szempont nyilván a spread mértéke lesz. Itt az XTB-n nyilván akkor, aki scalpol egy standard számlát, érdemes neki nyitnia, hiszen így akár megúszhatja a nyitás-zárásnál az itt látható. Ez egy basic számla egyébként, hogy megvan nekem itt nyitva, tehát akár megúszhatja egy 1,6-ta, ugye ott általában 0,81 körül szokott lenni a spread. Szóval itt ilyenkor a támasz ellenállás szintek nagyon szoktak működni, illetve a mozgó átlagok is. Ez itt most egy 200-as mozgó átlag, de nyilván amikor így kereskedünk, akkor érdemes betenni egy 14-est. Én amit még használni szoktam, egy pár hónapja használom egyébként. Nem tudom, hogy ki szokta el, de eladását figyelni. Ő mondta, hogy a 21 vagy a 22-es mozgó átlag hasznos tud lenni. Nézzük is meg. Ugye ennyi kereskedési nap van egy hónapban. Ezt láthatjuk is, például itt ő lesz a 22-es, ez a gyertya, egészen idáig kanócodott, majd vissza is húzta magát. Tehát egy 14-es, 22-es, vagy egy 66-os, akár még azt is használhattunk.
Volt a támasz ellenállás szintek, illetve mozgó átlagok, akár már ennyivel is a scalp stratégia tud működni. Láthatjuk, hogy itt majdnem végig az ellenállási szint alatt maradt a grafikon, sőt, ha így behúzzuk, akkor akár itt gondolhatjuk azt, hogy le is fog jönni akár a 200-as szintig. Ez ugye látjuk, hogy 16 pontos esés lenne, és itt meg is tette ugye az árfolyam egyébként. Itt, aki ezt lekövette, az egy 16 pont, ez a fekete pedig pont a 100-as mozgó átlag. Menjünk vissza a PPT-nkre. Nagyon fontos a broker cél kiválasztásánál, hogy ne legyen rendszeres csúsztatás, ne legyen visszautasított árjegyzés. Ilyen szempontból viszont nyilván az XTB-nél a basic számla a legjobb választás. Tehát a költségekkel kell számolni, a pozíciónyitás zárás menetével, illetve a technikai elemzésből, a támasz ellenállás szintek, illetve a mozgó átlag használata. Véleményem szerint a scalpoló stratégiához ennyi bőven elég. Sokan egyébként túl szokták bonyolítani a csártot. Én azok táborát szoktam gazdagítani, akik nem szeretik túl bonyolítani. Maximum egy 3-4 indikátort, illetve oszcillátort szoktam használni. Szerintem több nem szükséges, nekem ez bevált. De nyilván mindenkinek kialakul majd, hogy mely indikátorok, illetve mely kereskedési stratégia lesz a nyerő. Menjünk is tovább. Következő a Daytrader lesz. Ugye benne van a nevében az, hogy napon belüli ármozgásokat szeretnénk lekövetni, illetve nyilván így elérni profitos trédeket. Itt általában a néhány perctől kezdve a néhány óráig terjedő pozíció nyitások, illetve zárások a jellemzőek. Segítségül a technikai elemzést szokta hívni, majd itt is nyilván meg fogjuk nézni. Ugye, ahogy említettük az eladás elején, a fundamentális elemzés nyilván inkább hosszú távon szokott segíteni, a technikai elemzés az rövidebb távon, viszont ugye a fundamentális elemzéssel akkor kell számolni, ha például egy Fed kamatdöntőülést tart, vagy akár mint tegnap ugye a Fed közzétette az előző kamatdöntőülés jegyzőkönyvét. Nem tudom, hogy közületek kifigyelte a mai devizareggelit, ebben szó volt róla. Megnézzük, hogy milyen hatással volt rá, és akkor láthatjuk, hogy napon belül a fundamentális elemzés mekkora hatásokat tud okozni. És ilyenkor kell vegyíteni a daytraden belül a fundamentális elemzést a technikai elemzéssel. Tehát a fundamentális elemzés alapján, amikor hírközlés van, ugye látjuk, hogy milyen irányba indul el a grafikon, és a technikai elemzéssel fogjuk megállapítani, hogy az adott gyertya meddig mehet el. Ami még nagyon fontos a daytrade-nél, ugye az a kockázatkezelés, illetve rettentően keményen ki kell lépni az adott pozíciókban. Tehát ha én mínuszban megyek, ugye nekem van egy stratégiám, hogy nálam például az a vezérelv, nyilván ettől néha-néha eltérek, nem az a vezérelv a számla méretétől függ ez is, ugye, hogy egy pozíción én az egész tőkémnek a maximum 4-5%-át szoktam kockáztatni. Többet én nem vagyok hajlandó kockáztatni, beszoktam rakni kőkeményen a stop loss szinteket azokra a szintekre. Nyilván, hogyha ez a stop loss szint közel van egy támasz szinthez, vagy egy ellenállási szinthez, akkor hajlandó vagyok eltérni ettől a szinttől, de kőkeményen be kell állítani a kilépési pontokat. Nem szabad hagyni menni a veszteséges pozíciókat, hiszen gondoljuk abba bele, hogy mondjuk daytrader vagyok, fölkelek reggel piacnyitáskor,
elkezdek trédelni, nyitok egy pozíciót, és mondjuk akkor a veszteséget termelek azon az egy pozíción, hogy az már pszichológiailag rá fogja nyomni tehát a pszichológiailag fog olyan hatást érni engem, hogy onnantól kezdve egész nap az lesz előttem, hogy én azt a mínuszom pluszosba tudjam visszahozni. Tehát a nettó kereskedésem adott napon belül az pozitív legyen. És már is nem fog működni az adott stratégiám, már is nem az adott cél miatt, az előzőleg megfogalmazott célok miatt fogok én kereskedni. Tehát nyugodtan, illetve kőkeményen szálljam ki a veszteséges pozíciókból. Itt is fontos a tőkeáttétel, hiszen ahogy említettük, néhány perctől néhány óráig tart csak a pozíció nyitásának az időtartama, így érhetünk el magasabb profitot. Ugye likviditás hasonlóan fontos, itt is általában ugye a major devizákkal érdemes kereskedni, kezdve az euró-dollártól kezdve dollár-japán, stb. Ezt most nem fogom felsorolni, ezeket nyilván ti is ismeritek, és általában naponta 5-6 pozíciónyitás, ami átlagosan beszokott nyitódni, illetve végre szokott hajtódni. Bevallom őszintén egyébként, hogy amikor én elkezdtem ezzel foglalkozni, én is beleestem abba a csapdába, amit a skalpolóknál említettem, hogy ahogy láttam, hogy a pozícióm pluszba átment, 4-5 ezer forintnál már megörültem neki, és be is zártam, és volt olyan nap, nekem is, hogy akár 30 pozíciót nyitottam, illetve zártam. Most már daytraderek táborát gazdagítom én is, általában egy olyan 5-6 pozíciót szoktam naponta nyitni, és ez nálam teljesen beválik, de van olyan nap egyébként nyilván, amikor nem nyit az ember, vagy nyilván az 5-6-tól is eltérhet. És hasonlóan a skalpoló stratégiához, itt is fontos a megfelelő broker kiválasztása az előző említett okok miatt. Nézzük meg a grafikonokon, metán belül. Ugye a skalpolónál az 1, illetve az 5 perc szokott játszani, maximum még a 15 perc, viszont a 15 perc az akár már a daytrade-nél is különböző pontokat tud megjelölni. Szóval például most itt, ahogy látjuk a grafikonokon, a 15 perces csárt azt mutatja, hogy itt tartózkodik egy ellenállás, és rövid távú mozgásokat nagyon jól tudunk ezzel nyitni. 30 perces is a különféle fontos szintek meghatározása szempontjából lényegesek. Például, hogyha én longot szeretnék nyitni ebben az esetben, én már itt megtettem egyébként, hogy láthatjátok a mai napon, de ha valaki nagyon óvatos szeretne lenni, és pozíciót szeretne nyitni, akkor mondhatja azt, hogy a 15 vagy akár a 30 perces időtávú grafikonokon úgy kereskedik, hogy ha a gyertya az ellenállás fölött zár, akkor fogom én csak benyitni, és nyilván akkor vált mondjuk egy órásra vagy egy 4 órásra, és nézheti a következő szinteket. Mint például én itt ide tettem a take profit szintemet, tehát 15-30 percesen nyitottam be a pozíciót, és 4 óráson vagy óráson határozom meg a take profit szintemet, ez itt egy 58 pont körül. Különféle mozgóátlagok ugyanígy működnek itt is, illetve a támasz ellenállás szintek, meg hát nyilván a különféle oszcillátorokat is előszeretettel szokták használni a traderek, illetve ugye mondtam, hogy akkor megnézzük, hogy a Fed jegyzőkönyve milyen hatást váltott ki a tegnapi nap folyamán. Ő lesz a gyertya, egy picit bele is nagyítunk. Láthatjuk, hogy itt is ugye a mozgóátlagról, a 22-es mozgóátlagról, ami egyébként daytrade-nél is nagyon jól működik, 22-es mozgóátlagról lőtt fel, illetve ott nyitott a piac. És ha ezt lebontjuk,
30 perces, ugye, vagy nem, láthatjuk, hogy ő az a gyertya, nem, bocsánat, 20, de ő az a gyertya, ami a fundamentális okoknak, tehát a Fed jegyzőkönyvének köszönhetően begyengült a dollár. Tehát így lehet tenni a kettőt, és ez egyébként pont 50 pont, és a technikai elemzés segítségével fogjuk meghatározni azt, hogy meddig lőhet fel ez az adott gyertya. Jó, menjünk vissza a PPT-re. Még amit fontos elmondani a Daytrade-ről, ugye elmondtuk a támaszellenállást, a grafikonokat, ugye indikátorok használat, illetve a technika vs fundamentum használata. Szerintem ennyi tartozik bele a Daytrade-be. Nézzük a következő kereskedési stílust. Technikai alapon kereskedők. Most ilyenkor jön az, hogy itt lehet vegyíteni, ez inkább egy gyűjtő fogalom, én inkább azt mondanám, hiszen ebbe beletartozik a skalpolótól, a Daytrade-en keresztül a swing kereskedők, akik ugye 1-2 napos, maximum 3 napos pozíciókat szoktak nyitni. Legfontosabb elemei úgy szintén a támaszellenállás, illetve a különféle indikátorok. Itt is jelen van a technika vs fundamentum, de aki ugye technikai alapon kereskedik, ő inkább a technikát részesíti előnyben, és ismerek olyan ügyfelünket, aki nyilván nem gazdasági szakember, nem lát erre a területre olyan jól rá, és nem is szokta nézni a fundamentumokat. Amikor épp egy hírközlés van, akkor egyszerűen ő nem kereskedik, majd miután kialakult az irány, utána ezt úgy is látja a grafikonokból, hogy milyen irányba indult el az adott kereskedés, és utána segítségül hívja a technikai elemzést, és akkor nyit pozíciót, illetve zár. Ugye ez, ahogy fogalmaztam, nem is annyira kereskedési stílus, inkább kereskedési eszköz. Ugye technikai alapok eszköztárát fogjuk használni, illetve segítségül fogjuk hívni annak érdekében, hogy profitos kereskedést tudjunk végezni. Nagyon-nagyon lényeges pont, hogy alaposan ismerjük az általunk használt dolgokat, tehát hogyha én kereskedek, és mondjuk rádobok a chartra egy ATR-t, egy Average True Range-et, akkor tudjam, hogy mit jelent az adott technikai eszköz, hiszen sokan vannak úgy, véleményem szerint, illetve a kezdők részéről szokott jönni ilyen hívás, hogy kereskedett, rádobta az adott chartra. Ez egyébként ritka, de már találkoztam ilyennel, azért mondom el, tehát felhívott minket, hogy rádobott a chartra egy oszcillátort, az alapján kereskedett, és akkor megkérdeztük, hogy ezt miért tette, és mondta, hogy mesélje el az indítatását a pozíciónyitásnak, és mondta, hogy igazából nem tudja, hogy az mit jelent, csak látta, hogy magasan van, és ő azt gondolta, hogy akkor ez egy sortos irány fog következni, nyilván tovább lőtt az árfolyam, és kizárt a pozíciót után, de hát veszteség sem. Jó, meg ugye fontos a platform ismerete, tehát aki MetaTrader-en vagy Xstation-on kereskedik, az első dolog az, hogy azt ismerni kell az összes kis elemét, minden egyes fajta gomb, amire én kattintok, tudjam, hogy milyen hatást fog kiváltani, illetve mit mutat az nekem. Carry Trader, ez egy izgalmasabb kereskedési stílus, és most meg fogjuk nézni majd a honlapon is, hogy mely eszközökkel lehet Carry Trader kereskedést végrehajtani. Népszerű egyébként a kereskedők körében, és aki figyelte a fundamentális híreket, illetve a forinttal kapcsolatos híreket, az utóbbi időben sokszor hallani azt, hogy bizony a forint kamattartalma az már nem annyira csábító a külföldi befektetők számára, ezért veszélyes
ezért előállhat az a helyzet, hogy a forint nagyon be fog gyengülni. Ugye a carry traderek szokták a swap pontok miatt pozíciókat nyitni. Nem tudom, hogy kinek ismerős vagy nem ismerős ez a fogalom, hogy swap pont, ezt gyorsan elmagyarázom. Ugye a swap pont, ez jóvá íródhat a számlánkon, vagy levonhatják. Szerintem nyargaljunk is át itt most ezeket gyorsan bezárom, nyitva hagytam. És megnézzük a honlapon, hogy a swap pontokkal hogyan kell számolni, illetve miért lesz a lényeges. Itt van egy kondíciók swap. És mondjuk keressünk egy EUR-HUF-ot. Láthatjuk, hogy a long irányba mínusz 4,571, short irányba pedig 2,958. Ezt úgy kell értelmezni, hogyha ugye én long pozíciót veszek fel, akkor nyilván én gyengíteni fogom a forintot, ezért a nap végén nekem le fognak vonni a pozíció méretemhez mérten arányosan mínusz 4,571-et, majd mindjárt megnézzük, hogy hogyan kell ezt kiszámolni. Illetve ha erősítem a forintot, tehát shortos irányt fogok fölvenni, akkor én kamat jóváírást fogok kapni. Ez úgy működik, hogy az Európai Unió alapkamata, ugye az Európai Központi Bank alapkamata 0,25%, Magyarországon viszont 2,6 ugye jelenlegi alapkamat, és minden nap végén a kettő közötti különbséget nekem jóvá fogják írni. Tehát, hogyha én az euró forintot sortolom, tehát a forintot támogatom, akkor én az Európai Központi Bank hitelkamatát kell, hogy megfizessem, és a Magyarországi Jegybank betéti kamatát fogom megkapni. És ugye tudjuk, hogy az Európai Központi Bank hitelkamat az rettentően alacsony, viszont a Magyar Jegybanki betéti kamat az viszont 2, valamennyi. És a kettő között, ha ezt a két értéket kivonjuk egymásból, akkor egy pozitív számot fogunk kapni, és akkor én ezt minden nap végén nekem ezt jóváírják. Ha én ugye az eurót támogatom, tehát long irányt veszek föl, akkor nyilván a magasabb kamat tartalmú devizát fogom gyengíteni, tehát a forintot, ezért az én számlámról le fognak vonni ennek megfelelő összeget. És hogy mely instrumentumok tartoznak a carry traderek csoportjába, ezt itt a táblázatban nagyon jól meg lehet figyelni. Például tegnap volt pont egy pozíció nyitásom, az Ausztrál dollár japán yen grafikonján, és 7-es csárton nyitottam pozíciót, méghozzá long irányba. Ezt itt láthatjuk, hogy plusz 0,377. Tehát itt fundamentális tényezőket is bevettem a pozíciónyitás indítatásába, viszont a swap pont is gyarapodni fog a számlámon, amely egy nagyon nagy ilyen carry trade eszköz, az amerikai dollár mexikói peso pár lesz. Ezt itt láthatjuk, hogy mínusz 18,328, illetve 11,699, tehát ezzel érdemes még kereskedni, és pont tegnap néztem ennek is a grafikonját, talán itt meg is van nyitva, és mondjuk nyisson meg egy weekly chartot, picit belenagyítunk, és láthatjuk, hogy ez itt bizony egy 660 pontos mexikói peso erősödés, tehát itt nem csak a 671 pont után járó profitot tudtam volna elrakni, hanem szépen a swap pontom is, tehát a kamat jóváírásom is gyarapodott volna, és ez ugye január 19-e óta
történt. Egyébként most itt a pozíciónyitásoknál AUD USD, itt látszik is, ezt tegnap nyitottam, az ausztrál dollár japán jen, itt látszik a kamat. Nyilván ez csak egy 0,2-es pozíció, de 178 forintot jóvá is írtak, de egy nagyon népszerű eszköz, amit a Balázs szokott gyakran említeni a devizareggeliken, az euró, török líra. Itt is nagyon magas a swap pont, főleg ugye az elmúlt hetekben emelt kamatot, most 10% a török jegybanki alapkamat. Ő egy nagyon érdekes devizapár ilyen szempontból, illetve az EUR USD-zal, bocsánat. Igen, itt is elég magas a swap pont. Tehát ők a legnépszerűbb devizák. Velük nyilván hosszú távon érdemes kereskedni, ahol ilyen magas az alapkamat, hiszen nem is annyira likvidek, és ha megnézzük, akkor ugye a spread, azt látjuk, hogy az itt 18 pont, tehát mire ezt ledolgozza, érdemes hosszú távban gondolkodni, amikor ilyen pozíciókat veszünk fel. És hogy hogyan kell ezekkel számolni, nagyon jól le van írva egyébként a honlapon, szintek befizetés és kifizetés. Swap pontok táblázata, igen, itt voltunk, lehet, még sincs írva. Viszont egyszerű, annyi a teendőnk, hogy kiszámoljuk az egy pont értékét, és azt a számot kell nekünk beszoroznunk ezzel az értékkel. Igen, Attila írja, hogy számára ez inkább stresszes. Hát igen, itt van itt szokott az előfordulni, hogy akár egy 200-300 pont mínuszba is elmehet a számla. Viszont ugye a swap pont, ha jóvá íródik nyilván, és nem annyira likvid a piac, hanem inkább oldalazgat az árfolyam, akkor lehet, hogy egy idő után az a 200 pont mínuszt, az ki fog egyenlíteni a kamat jóváírásom. És akkor eldönthetem, hogy vagy kiszállok belőle pozitívan, vagy még várok egy picit, hogy tovább növelje a kamat tartalmát, és akkor akár annak ellenére, hogy mínusz 200 pont van a pozíció, viszont az oldalazás miatt kamat, ugye az minden nap csak bővült és bővült, emiatt pluszosan ki tudok szállni. Föl is soroltam néhány példát, ugye euró, török líra, forint, illetve az AUD JPY. Fontos ismernünk ugye az adott ország monetáris céljait, hiszen ugye ettől függ. Ugye Új-Zéland az első olyan fejlett ország, amely a válság óta kamatot emelt. Gyors jött egy kérdés. Török lírai elfüstölhetett pár számlát, mert nem akart megállni pár hónapja. Hát igen. Mi arra számítottunk egyébként, ha most oda megyünk a török lírához, még a tavaly év vége felé, ha megnézzük a havi csártot, mi azzal számoltunk, hogy az itt megtett utat, ha ezeket ráhúzzuk, így, tehát ezt ide ráhúzzuk, akkor ezt a mozgást fogja lekövetni az év elején. Tehát mi erre számítottunk, és azt látjuk, hát igen, egy 4393 ponttal teljesen fejlőtt. Nyilván ez fundamentális tényezők vezettek ehhez az eseményhez. Technikai alapon ez alá volt támasztva, hiszen azt látjuk, hogy 2011 év vége felé, tehát az év elején erősödött be a török líra, ezért gondoltuk azt, hogy az egész évet ugye itt is gyengén teljesítette, és év vége felé gondoltuk azt, hogy be fog szakadni, és egy korrekció jöhet a csárton. Hát nem így lett. Sokan buktak ezen a devizapáron. Tehát nagyon óvatosan, fontos ismernünk
az adott ország monetáris céljait, illetve itt is fontos a gazdasági alapismeretek megismerése, hiszen a swap pontok, tehát a kamat tartalom ettől függ, és ez ugye változni szokott. Range-bound trader a következő kereskedési stílus. A range-bound trader azt úgy lehetne jellemezni, hogy a sávokból kilövő árfolyam mozgásokra fogunk trédelni, tehát mint például a 3, amikor ki fog lőni. Nagy számlával érdemes ezt is játszani, hiszen sokszor szokta azt az árfolyam játszani, hogy kilő valamelyik irányba, majd visszateszteli a trendvonalat, illetve az ellenállás vagy támaszt, és visszajön a sávba, és ezzel kilövi az én stoppomat, hogyha nincs elegendő fedezet a számlámon, nem tudok nagy stop loss szintet használni, akkor könnyen elmehet a számlám és a nagy mínusz miatt. Viszont magas hozamok érhetők el, és egyébként nem csak a kilövésekre érdemes ilyenkor hajazni, hanem egyébként a sávkereskedés is jellemző erre a kereskedési stílusra. Mindjárt nézzünk is egy példát erre, és amiért ez is általában egyébként hosszú távon szokott működni, éppen ezért érhetők el magas hozamok. Itt is egy 500-600 pont profit szokott jóváírodni, hogyha ki tudjuk ülni, illetve van elég türelmünk kivárni azt, hogy az árfolyamok visszatérjenek az átlag értékekhez. Ugye a piac árazódása az egy bizonyos szabály szerint szokott működni, és előbb vagy utóbb, de mindig visszatérnek az optimális szinthez. Ehhez szükséges ugye a nagy számla, mert az jó kérdés, illetve kérdéses, hogy mikor fog visszatérni ezekhez az átlag értékekhez. Indikátorok, fundamentumok, illetve a kockázatkezelési képesség ismerete. Itt a pszichológiai teher egyébként a legnagyobb, amikor azt látjuk, hogy a számlám 200-300 pip mínuszban található. Hosszú távú stratégiáról van szó. Ugye csatornákban szoktuk ezt kereskedni, ahogy említettük, nézzük is erre egy példát. Ha jól emlékszem, akkor a legjobb példa egyébként az euró-forint lesz. Az euró-forint lesz, ezt lejjebb húzom, és itt is akár nézhetjük a napos csártot is, de akár talán a napos csárt azt fogja legjobban mutatni, és ide behúzhatunk egy ilyen trendvonalat, ilyen sávot, a másik pedig egy ilyen sáv. De ezt jelenti ez a kereskedési stratégia, hogy sávban kereskedés. Azt láthatjuk, hogy az árfolyam ide beszűkült a 314, illetve korábban a 306-os szint közé, és itt elkezdett oldalazgatni. Akit ezt észrevette, ő elég profitosan tudott kereskedni. Amikor ideig felért az árfolyam, akkor nyugodtan be lehetett nyitni egy short irányt. De nyilván, amikor láthatjuk, hogy ilyen mozgás kezdődik el, akkor ilyenkor jön az, hogy a magas számlával kell rendelkeznem, hogy a stoppot akár, ha egy picit nézzünk egy weekly chartot, tehát láthatjuk, hogy itt volt található egy korábbi ellenállás, és hogyha nem rendelkeztem magas számlával, akkor itt például, ahol látjuk ezt a kis kanócot, itt kiskanócozta a stoppomat és elvitte, majd pedig azt látjuk, hogy ebben a hétben vissza is csökkent a forint egészen a 312-ig. Ehhez szükséges az, hogy magas stop loss szinttel tudjak kereskedni.
Tehát ő lesz a sáv kereskedés, oda-vissza pingpong, majd pedig amikor egy nagyobb szignál jön, akkor ki fog törni az árfolyam, és ezt is szépen el lehet kereskedni. És nyilván a technikai elemzés itt is közrejátszik, hogy meddig zuhanhat be az árfolyam. Ugye a 303-304-es szint az, ami ebben az esetben megfogta a forintot, és egyébként véleményem szerint itt fog eloldalazgatni most egy darabig, majd pedig következő kamatdöntő ülésen sok minden el fog dőlni, hogy melyik irányban haladhatunk tovább. Pozíció, hosszú távú tréderek. Ez egyébként hasonló az előzőhöz, hiszen itt olyan trédekről beszélünk, amelyek akár hetekig, hónapokig eltarthat. Általában hetes, illetve hónapos csártokon való pozícióítást jelent. A legjobb példa erre egyébként az amerikai, a font-dollár grafikonja lesz, ezt mindjárt meg fogjuk nézni. Tehát hosszú távú stratégia alapján fogok itt kereskedni. Nem igazán foglalkoznak általában itt a kereskedők, hogy rövid távon mi történik, hanem nyilván a fundamentumok elemzése alapján meg lehet határozni, hogy melyik az a szint, melyik lehet az a szint, ahová az árfolyam az vissza tud kúszni. Rettentően kövér számla szükséges hasonlóan, illetve mivel ugye rövid távon nem biztos, hogy az én irányomban fog elindulni az árfolyam. Csúnya szóval élve nagyjátékosok szoktak ebbe a csoportba tartozni, aki akár több 10 millió forinttal kereskedik, de akár már több millió forinttal is lehet, viszont rövid távon az könnyen ellenem játszhat. Ilyenkor fontos egyébként, amit említettem az előadás elején, hogy az egyes stílusokat tudjuk vegyíteni, hiszen ha nekünk van egy hosszú távú fenntartott pozíció, viszont annak érdekében, hogy a rövid távú mínuszomat fedezzem, nyilván elővehetem a technikai elemzés alapú kereskedési stratégiát, és lehedzselhetem az árfolyamot, és akár a hosszú távú pozícióm, amíg negatívban van, addig egy rövid távú pozíciót rányitok, letrédelem a rövid távú mozgást, akkor bezárom, ezáltal fedeztem a mínuszomat, és a hedge abban lesz jó, hogyha esetleg mégsem annyira kövér az a számla, akkor a margin szintem, illetve nyilván a számlám az nem fog bedarálodni. Ezzel kezeltem a kockázatot is, ami nagyon lényeges. Nem azt látom, hogy mínuszban van a számlám, hanem azt látom, hogy nullában van, vagy esetleg pluszban, egy nagyon kevés pluszban. A türelem szempontjából ez is egy lényeges pontja, hiszen ha azt látom, hogy nekem mínuszban van a számlám, akkor nagyon nehéz azt kivárnom, hogy visszatérjen az árfolyam abba az irányba, amelyeket én magamnak megjósoltam, illetve a saját elemzésem alapján nyitottam. Nagyon lényeges, hogy határozott döntést kell ilyenkor hoznunk, tehát amit én elképzelek az árfolyamról, az egy erős elhatározás eredménye legyen, a pozíciónyitás. Pont ebből a dologból kiindulva, hogy türelmesnek kell lennem, illetve a pszichológiai hatások, amik érhetnek a mínusz miatt, ne tudják fölülírni az elhatározásomat. Trend kereskedők. Sokszor halljuk nyilván ezt a mondást, hogy trend is your friend. Bocsánat, a font amerikai dollár grafikonjára nézzünk is rá a pozíció tréderek, én azt ugye megígértem. Itt a chart, és akkor nézzünk egy weekly-t, inkább egy havi chartot.
Szóval láthatjuk azt, hogy aki ezt a grafikont figyeli, és követi a fundamentumok alakulását, ugye a brit jegybank tervezete szerint 2015 tavaszán fog kamatot emelni, másodikként ugye a fejlettek közül, ami nyilván azt fogja eredményezni, hogy a font az amerikai dollárral szemben erősödni fog, és azt láthatjuk itt, hogy aki ez alapján kereskedik, és ilyen kamatemelési várakozásokat ismer, és alapján is látja, hogy egyszer, kétszer, és a harmadik alkalommal tartózkodunk itt az ellenállását. Kamatemelésbe vesszük az elemzésünkbe, ami alapján ugye kamatot fog emelni a jegybank, ami azt eredményezi, hogy erősödni fog a font. Tehát ennek a hírnek a hatására nyilván azt fog eredményezni, hogy a font az emelkedni fog, és nem kizárt, hogy vissza fog idáig térni. Viszont ugye havi csárt, azt láthatjuk, hogy aki akár már itt belépett ezzel a szándékkal, ugye ez a 10. október vége, talán már itt kezdte a jegybank egyébként kommunikálni, október-szeptember környékén, október-november környékén, hogy 2015 tavaszán kamatot fognak emelni, és aki bizony itt belépett a pozícióba, ennek a gyertyának a tetején, láthatjuk, hogy megnézzük, ez bizony egy 300 pontos mínusz a következő hónapban. Tehát itt nagyon-nagyon fontos a türelem, illetve az az elhatározás, illetve az a cél, ami miatt én beintottam a pozíciómat. Mert bizony ezt a gyertyát kiülni, ezt a 293 pontos, akár 0,1-es pozíció mérettel is bizony nagyon nehéz feldolgozni egyes esetekben, viszont azt látjuk, hogy a fundamentális okoknak köszönhetően továbbment az árfolyam, és jelenleg most tartózkodunk itt az ellenállásnál, de véleményem szerint a font vissza fog térni a korábbi magasságokba, és ha ráhozzuk a Fibot, ugye itt jön az, hogy technikai elemzés eszközével határozzuk meg a különböző megállókat, ugye az első megálló lehet a 61,8-as, majd ugye az előbb említett különböző magasságok, esetleg az 1,95-ös szintek. De hát nyilván ez még a jövő év, illetve az ez év történései lehet, hogy okozni fognak némi meglepetéseket, de fundamentálisan mindenféleképpen olyan elhatározásra lehet jutni, hogy hosszú távon, hetek, hónapok múltával az árfolyam az ki fog lőni északi irányba. De ezt ki kell tudni ülni. És akkor térjünk vissza a trend kereskedéshez. Ugye a trend is your friend. Sokszor, illetve sok helyen lehet azt hallani, hogy ne trédelj trend ellenében, mert könnyen megégetheted magad. Rengeteg pozitív, illetve rengeteg ilyen példa van, amely ezt alá is támasztotta. Legalapvetőbb dolgok a trendvonalak felismerése, illetve ezt ugyanúgy lehet vegyíteni az előbb említett, ha visszább megyünk, a sávkereskedés, miért nem akar visszamenni, a sávkereskedés stílussal. Itt is ugye különféle trendeket tudunk a sávon belül meghatározni, majd mindjárt meg fogjuk nézni. Ugyanúgy a fundamentális tényezők rettentően fontosak, illetve a különféle technikai szintekkel fogjuk meghatározni az esetleges trendek korrekcióit, vagy egyáltalán, hogy az adott trend mikor törhet le, mikor változhat egy emelkedő trend egy csökkenő, mikor válthat egy csökkenő trendbe, illetve a különféle indikátorok fognak segíteni nekünk a különféle szintek meghatározásában. A forint meg szintén egy jó példa.
a déli charton ugye itt láthatunk egy csökkenő trendet, majd egy emelkedő trendet. Ezeket a trendeket lekövetve nagyon szép profitot lehet elérni, és ilyenkor jön a különféle kereskedési stílusok vegyítésének a fontossága. Ugye a trend követő kereskedési stílus, illetve a sáv kereskedési stílusának, hogy itt látok egy csökkenő trendet, viszont hogy hol fog ez megfordulni, tehetem fel azt a kérdést. Nyilván itt az alján fog ez megfordulni. És ilyenkor ugye a sávkereskedésből fakadóan itt akár egy long pozíciót fogok nyitni, és meddig? Hát nyilván a sáv tetejéig, majd itt átvált egy csökkenő trendbe, oda-vissza pingpongozást, de ezeket is ugye trendnek nevezzük. Jó, én ennyit szerettem volna elmondani a különféle kereskedési stílusokról, és mindenki gondolkozzon el, hogy vajon rá melyik kereskedési stílus jellemző, és egy olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy nem feltétlenül kell magunkra erőltetni egy kereskedési stílust, hiszen a személyiségünkből fakadóan maga a kereskedési stílus fog minket kiválasztani, hiszen az én pszichológiám, az én személyiségem, az én kockázatkezelési képességem, illetve tűrőképességem alapján ki fog választani az a kereskedési stílus, amelyik rám jellemző, vagy esetleg kettőnek az elegye. Sok mindentől függ, ahogy láthattuk, de ne legyünk restek kipróbálni akár gyakorlószámlán a különféle stílusokat, és ott ki fog derülni, hogy melyik segítségével tudok én profitos lenni hosszú távon, majd pedig onnantól kezdve, amint ez kialakult, onnantól kezdve nem érdemes egyébként átpártolni egy másikra, hanem azt a köré építeni egy olyan stratégiát, ami onnantól kezdve működni fog, illetve azt követhetem, és ami nagyon lényeges és utolsó gondolatként említeném meg, hogy sose térjünk el a kiválasztott stratégiától, mindig tartsuk be az általam felállított szabályokat, még akkor is, hogyha valamilyen oknál fogva bizonytalanok maradunk. Erre jó az egyébként ugye a stop lossok használata, hogyha én meghatározom, hogy napi egy pozíción a tőkém 4-5%-át kockáztatom, akkor tegyük be oda a stop loss-t, ő kegyetlenül be fogja zárni a pozíciómat, ne engedjük azt, hogy a mínusz termelődjön. Nem egy olyan számlát láttam már, hogy mondjuk 100 trade-ből van 70 profitos trade, viszont van 30 veszteséges, és az a 30 veszteséges trade nagyobb mínuszt okozott, mint a többi 70 nyereséges trade. Tehát tartsuk magunkat nagyon keményen a kialakult stratégiánkhoz, és azt próbáljuk követni onnantól kezdve, ahhoz próbáljunk alkalmazkodni, illetve azt próbáljuk finomítani onnantól kezdve. Úgyhogy körülbelül ennyit szerettem volna elmondani. Van-e valami kérdés bárkinek is? Azt még megvárom. Hogyha nincs, akkor én köszönöm szépen a figyelmet. Itt láthattok minket, ha bárkinek bármilyen kérdése adódna, akkor az alábbi telefonszámokon el tudtok érni minket. Nyugodtan keressetek, ha bármilyen gondotok van, és mindenkit bátorítanék arra, hogy regisztráljon a jövő héten kezdődő versenyünkre. Ugye egy hónapig fog tartani, április 14-től május 9-ig. A díjak is elég jók lesznek, úgyhogy érdemes részt venni ezeken. És nyilván itt ki lehet próbálni a különféle kereskedési
stílusokat. Köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot kívánok nektek, legközelebb jövő héten találkozunk. Sziasztok!